Az! Vegyed. Igen? Gyere! Az! Hát ügyes vagy! Ügyes vagy! Na gyere, appá! Gyere még egyszer! Appá! Na mutasd meg a pának! Mutasd meg a pának! Mutasd meg apunak, na! Úgy? Arad? Na gyere, mutasd meg a pának! Gyere, mutasd meg a pának! De biztos! Igen! Hoppá! Na? Na? Az a hoppá! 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 Lassan. Úgy, na? Úgy. Azaz! Hoppá! Na? Mutasd meg még egyszer! Mutasd meg a pádat! Azaz! Igen! De ügyes vagy! Hoppá! Ügyes vagy! Hoppá! Hoppá! Na? Csücs! Hoppá! Kicsi.